szeretettel fogadják szeretettel szerkesztő kollégámat, a televízió szeszélyes évszakok szerkesztőjét, Selmeci Tibort. Hát kezdjük egy sokkal szintomat. Az az igazság, hogy nagyon nehéz dolgunk van így a hírekkel foglalkozván, mert mi abból élünk, mert abból próbálunk kabarét csinálni, amiket hallunk a nagyvilágban. Na most olyan zűrzavaros, nehéz a világ, szóval ideológiailag. És régen minden olyan egyszerű volt. A május 1-jéről tudtuk, hogy az a kikeret és a hazaszeretet ünnepe. Ilyenben mindenki ki kellett vonulni, és mindenki hazaszeretett volna menni. Ma már zavaros a helyzet, ma már viccelve és olyanokat gyártanak az emberek, hogy fölmegy a cigány Grósz Károlyhoz, hogy mondja Grószertárs, mikor lesz itt igazi szocializmus. Gyere csak az ablakhoz, mit látszott? Hát ott egy fekete Mercedes, hát az a Kádár eltárt szolgálati kocsia. És mellette mit látsz? Egy BMW. Hát az az én szolgálati kocsi. És mellette mit látsz? Semmi. Na, hát hogy a te kocsit ott áll, majd akkor lesz igazi szocializmus. Haza megy a cigány, az asszony kérdi, na, megértette? Hogyne azt, hogy gyere csak az ablakhoz, mit látszott? Hát ott a Gazsisó volt putriá. Na és mellette? Hát ott a Janisó volt putriá. Na és mellette? Semmi. No, hát hogy a Grószertárs putria ott áll, majd akkor lesz igazi szocializmus. És egyenlőst is ebből származik, amit még úgy szeretnék, való nem beszél, hogy manapság egy putrit már megfizetetetlen. De maradván a híreknél, tényleg szeretnénk tudni, hogy a sorok között mi van, meg hogy amikor valamit hallunk. Egy példát hadd mondjak el, a gyerekek még nem értik politika ugyanis a példa, az idősebbek meg már nem. Lakik a házunkban egy tüneményes, aranyos gyerek a Pistike. Meg kell szabálni, valami tünemény háromfele áll a füle, valami... Találkozom vele egyik reggel, kék-zöldre volt agyúztálva, valami borzalmasan nézett, mint a politikai a történet. Kérdezte, mi történt veled, édesfiam? Jaj, ne is tessék kérdezni, tegnap este hallgatoztam a szüleim hálószobájánál. Hát ma is. Hát tessék elképzelni, hogy apukám azt mondta anyukámnak, hogy drágám, mindjárt elmegyek. Hát ma is. Erre anyukám azt mondta apukámnak, hogy várjál drágám, én is mindjárt elmegyek. Hát na is, én meg bementem elköszönni. Ezt a politikai példát, hangsúlyozom, hogy politikai példát, csak arra fölmondtam el, hogy milyen jó lenne tudni, amikor olvasok az újságban, hogy mit tudom én, miniszterek zárt ajtók mögött tárgyaltak, akkor vajon miről, vajon kékek, zöldek leszünk-e, vagy esetleg más fognak majd boldogítani. Minden esetre már elindult egy olyan kezdeményezés, hogy ne csak halljuk a híreket, hanem sejtsük is, hogy mi van mögöttük. Tehát a televízióra van egy műsora, a Pécsi Körzeti Stúdió műsora, ahol már nem csak mondják, hanem mutatják is a híreket.